Nem vesszük fel ezt tovább. Mi az, hogy tesznek? Nálunk legalább viszik valamire, azt a Chelsea meg oda viszik, 20, azt fél év után eladják, mert akkor a loser. Sziasztok, ez itt a Hello Világ Podcast harmadik foci adása. Itt van velem ma is Bodó. Hello. És Geri. Sziasztok. Én Misi vagyok. Tegnap megjelent egy kosár, nézzétek meg azt is, illetve nézzétek meg az előző adásokat is. TikTok, Instagram a leírásban, mi pedig megint belekezdünk. Legelső témánk volt egy Európa Liga döntő múlt hét szerdán. Először is mi volt a véleményetek? Ti is szenvedtetek közbe? Borzasztó volt. Én ilyen modern Z-generációs kölyökként egyszerre néztem tévét, és a Telómon ezt az Európa Liga döntőt, mert én nem bírtam volna teljes fókusszal nézni ezt a borzasztó meccset. Igazából látszott, hogy mindkét csapat féltette azt, hogy mi van, hogyha nem nyernek semmit idén, meg tényleg majdnem kiesnek a Premier League-ből, jó nyilván nem, de tabella szerint igen, és mi van, hogyha ezt se húzzák be. Aztán Tottenham az szerencsés volt kicsit a góllal, de utána meg lehozták, United meg nem nagyon mutatott különösebb ellenállást. Hát nem. Élvezhető. Az utolsó 20 perc szerintem az élvezhető volt, amikor a United nyomott folyamatosan, de azon kívül igazából egy eléggé elhanyagolható döntő volt. United-os haverommal néztem végig, hát élvezhető volt, nagyon maradjunk annyiban. Azért nehéz, erre nem lehet felrakni egyébként mindent egy lapra, főleg, hogy ugye most akkor két angol nagyobb csapat volt most ott a döntőben, és nem lehet erre felrakni azt, hogy hát te majd megnyered az Európa Ligát, és így elengeded a bajnokságot, mert itt látható volt, hogy igen, valamelyik szívni fog, ez jelenleg a United. Én úgy hallottam, hogy a keret az most nagyjából eladó is lett, mert nagy bevételkiesés ez a csapatnak. Ugye top 10 sincs meg a bajnokságban, ott is rengeteg pénztől estek el, és tényleg egy nagyon rossz meccset láthattunk. Talán kijelenthető, hogy minden idők egyik legrosszabb döntője, de én Európa Liga döntők, hát BL döntők voltak nagyon rosszak mostanában. Hát a másik Tottenham-es BL döntő, vagy a BL döntő az se volt annyira élvezhető. De most a Real Liverpoolra is gondolok, ami 1-0 lett még 2 vagy 3 éve. Egyik Real döntő se élvezhető. Én mindegyiket élveztem. Az nem számít. Én utoljára BL döntőt 10 évvel ezelőtt élveztem. Nem, amúgy voltak jók. Igen, és hát egyébként minden statisztika a United-é, az XG-n kívül. A legfontosabban kívül, úgymond. Hát igen. Hát Postecoglou most nem tolta fel a félpályáig a védelmet, ahogy szokta azért. Most az a faszi amúgy egy isten. Én nagyon imádom. Amúgy tényleg, és megint ő olyan, mint a Mourinho minden harmadik szezonjába elküldik, ő meg minden második szezonjába kupát nyer. Hát hogy lenyilatkozta azt, hogy a második év az jobb kupát nyerek? Egy Tottenham élén, ahol volt Mourinho meg Conte és ilyen győztes mentalitású edzők közül, és ő meg így én nem ittem el. Csak megjelent. Celticből jött? Celticből jött. Igen. Azért mondjuk a Celticnél is ott is már építkezett rendesen, tehát ő mindig ilyen csöndben meghúzódó, de egyébként szerintem jó edző volt. Hát... Most igen. Azt is lenyilatkozta, vagy lenyilatkozta a parádéjukon, ott beleordította a mikrofonba, hogy a minden jó TV seriesnek, mi az, hogy mondjuk sorozatnak, a harmadik évada az jobb, mint a második. Amúgy annak a Tottenhamnek egyáltalán nincs rossz kerete, tehát én látom azt, hogy a Tottenham szerintem sokkal jobban fel tud kapaszkodni, és most nem nyerték volna meg az Európa Ligát is jövőre, mint a United. Itt a Tottenhamnek most egy elég fiatalos kerete van, azért ott a Spence, a Johnson, ott vannak ugye a védősor is most, tehát a Son egyedül, aki idősebb, de most már azért a Sonról is minden évben megjelenik a cikk, hogy majd el fog menni, most nem hiszem, hogy el fog menni, de... A Tel az milyen feltételekkel ment a Tottenhambe? Hát azt hiszem 50 millió a hivatalos vásárlásig. Fix opció van? Nem vagyok benne biztos, hogy fix opció, de 50 milliós az opció, de azt nem akarja kifizetni azért a Tottenham, de hogyha 30 millió körül elfogadja a Bayern, akkor elvinnék elvileg. Mondjuk nem játszott semmit most a döntőben, de ja. Pedig amúgy én még amikor a Telt így láttam úgymond berobbanni, akkor a Bayernben egész jó volt ott az elején, aztán... Utána nem tudom igazából, utána egy időben nem kapott elég játék lehetőséget, azt gondolom fiatalon
nem tett jót neki, és utána, amikor meg kapott ilyen 20 perceket, akkor meg valószínűleg ez a túl nagyon akartam bizonyítani, és akkor így emiatt nem tudom megcsinálni azt, amit alapból meg tudok, vagy hogy mondjam. Lehet. És teljesítmény kétszer. Igen. Hát 16 lövése volt a Unitednek. És ebből 6 talált kaput. Tehát, hogy amúgy ez meg arányban nem is olyan rossz, vagy hát láttam rosszabbat. Igazán veszélyes azért csak a Van de Ven-es mentéses volt. De az meg nem is volt de az kapura lövés volt, igen, mert ott ugye... Ja, hát igen, Van de Ven-nek az a mentése az valami brutális volt. Jó, mondjuk oda azért nagyon kellett egy kapusiba előtte. Hát meg amúgy sokkal, vagy hát csak simán kifejelhette volna ez a bolond, meg Griment ráment arra, hogy ilyen kurva látványosan kirúgja a labdát szerintem. Amúgy jól megcsinálta, az tök szép lett. És hát itt most beszélgettünk az adás előtt a fiúkkal, de azért megkérdezem most is, hogy akkor szerintetek nem volt lepkézés az Onanának a mozdulata? Szerintem nem, mert ott a labda igazából flipperezett, látszik a videón, hogy elmozdul abba az irányba, merre menne a labda, kicsit megmozdul, és akkor a kezén, lábán megpattal a Johnsonnak. Luke Shaw-nak, igen. És akkor arra próbál még reagálni még egyszer, de ott, amikor elindult a másik irányba, akkor az ott gól igazából, utána már olyan közelről. Mindegy, azért Onanának most már nagyon úgy néz ki, hogy lefőtt ez a kávé Manchesterbe, már ez az egész szezon, ez igazából csak megpecsételi azt, hogy most akkor lehet, hogy ez nem az ő hibája volt, bár szerintem azért bőven benne volt ebbe is. De mondjuk azért a védelem is hozzátette a magáét. Inkább ott lesz változás, nem tudom, az Onanának most elég fos piaca lesz, szerintem aztán inkább maradjon, mert amúgy egy jó kapus kicsit divat lett a basztatásából, de amúgy egy elképesztően jó modern kapus, csak Unitedben olyan, mint hogy mindenki meg lenne átkozva, szóval... Amit még így érdemes megemlíteni, hogy akkor a két nagy ágyúja a Tottenhamnek, Harry Kane és Sonny is nyert most már trófeát idén, megcsinálták, és hát Sonnak az a trófea, amit ahogy megkapta, látszik, hogy mennyit jelentett ez neki, tehát ez azért 10 év kőkemény munkája, és egyébként ott volt a Béla lelátón, aki szintén látszódott, hogy mennyire örül annak, hogy a Tottenham nyert, és ez egy fantasztikus pillanat volt, még szerintem azok is picit úgymond örülnek ennek, akik nem annyira szeretik a Tottenhamet, mert azért a Son alázatosan dolgozott, és mindig ott volt a Premier League legjobb játékosai között, és mindig elfelejtik a nevét év végén, kiemelik Salát, Kane-t, vagy éppen hogy hívják az Aston Villa srácot, a csata, Watkinsot, de a Sont azt mindig elfelejtik megemlíteni, hogy amúgy megint hozott egy 20 gól plusz gólpasszos szezon, nem ez, de hogy így alapból az szokott lenni a száma, de hát már sajnos ő is öregszik. Kanyarodjunk át Olaszországra, ahol egy volt United játékos vezetésével Napoli, vagy bajnok lett a Napoli, 1 ponttal az Inter előtt. Láttatok a videókat? Skót Maradona meghódította a Nápolyt, mondhatjuk igazából. Hát ez biztos hatalmas ünneplés, rohamrendőrök, volt minden tűzijátékozás, ugye. Nagyon szerintem meghívás volt az UFO-knak, konkrétan láthatták mindenhonnan, amit ott történt. Nápolyba szeretik megadni amúgy az én ünneplésnek most. 2 éve is megcsinálták. Igen, úgyhogy jól tolják. És az a durva, hogy a 2 évvel ezelőtti bajnokcsapathoz nagyon sokan elmentek, tehát már nincs egy Fabian Ruizuk, egy Kvaratskhelia-juk, és ő még félig benne volt a győztes szezonban, vagy hát ő most lehet az első játékos, aki... Osimhen se volt már most. Ja igen, Osimhen se. Meg BL-t nyer egy évben. Igen. Hát amúgy most elvileg akkor így megkapja az aranyat, vagy megkaphatja az aranyat a Kvaratskhelia is. Hát mert elég meccsen játszott, igen. Igen. Ugye Premier League-ben van az, hogy 2 meccsen játszani kell, de itt nincs ilyen Olaszországban, úgy tudom. Hát a Scott McTominay pedig védekező középpályásból csináltak egy ilyen 8-as félét, picit előrébb tolták, és kimondható az, hogy ő lehet a széria a legjobbja idén? Hát... általában illik a bajnokcsapatból választani a szezon MVP-jét, aztán igazából egész évben nagyon jó teljesítmény nyújtott. Végül is miért nem? Kicsit ez a Napoli bajnoki cím az olyan volt, hogy csapatként csinálták meg, tulajdonképpen nem volt annyira kiemelkedő játékos, kicsit így emlékeztetően a Milán bajnok csapatra, szép idők. Akkor is Leo lett, de ott is igazából
sokan játszottak nagyon jól egész évben, szóval legyen Conte az MVP-n, úgy vagyok vele, mert Csávó az megint lehozta. Igen. Neki adnak egy Lukákut, azt megnyer bármit De igazából. egyébként tényleg, és az a durva a Conténak, hogy ez már a 4. bajnokság, amit nyert, 3 olasz, 1 angol, ugye. Azért megnézhetjük, hogy azon a Juventuson kívül, amikor ők megnyerték még a Juventusszal, akkor ott az egy bajnokcsapat volt, de hát utána azért a Chelsea-nél sem adott egy olyan bajnok keret, amit tényleg azt mondtad volna egy év elején, hogy hát ez simán behúzza. Az Internél volt egy jó kerete, de ott azért problémás játékosai voltak, mint például a Lukaku, akiből most már harmadjára, negyedjére hozza ki a csúcsformáját. Mondjuk ez most visszafogott szezona volt a többiekhez képest, de hát így is rúgott 14 gólt, adott 10 gólpassz 36 meccs alatt. És egyszerűen a Conte szerintem most már kijelenthető, hogy ott van a világ egyik legjobb edzői között, vagy hát... Eddig is ott volt, csak neki, ami nagyon hiányzik a karrierjében, ez a normális európai szereplés, ez mindig is a gyengéje volt. Konkrétan borzasztóan szerepelnek a Conte csapatok Európában, és azért rendesen benne volt ebben a bajnoki címben az, hogy a Napoli hetente 1 meccset játszott, a riválisok meg 2-3-at, szóval... Igen, főleg az Inter, ugye? Inter mint a Milán. Hát Milán amíg a Feyenoord ki nem verték a BL-ből, de utána volt ott az olasz kupa, azért döntőig menetelés, hagyjuk inkább. És, de igen... Olaszország United-ja. Igen, de azért sokkal egyszerűbb dolga volt ugye Napolinak, úgyhogy nagyon kíváncsi leszek jövőre, hogy Conte megint leadja Európát, mint ahogy szokta, vagy hajlandó effortot belefektetni a BL-be is. Én arra leszek kíváncsi, hogy marad-e a Conte. Már neki azért ez bevett szokása, megnyeri a bajnokságot, összerúgja a port mindenkivel, azt mondja, hogy szevasztok, jövőre megnyerem a riválissal. Én ezen teljesen, tehát hogy sokban vagyok, hogy De Laurentisszel nem ölték meg egymást, így a kettőjüknek a személyiséggel. Pedig elvileg nincsenek jóba. Nyilván. Hát nem kell jobban lenni, nyernek azzal az emberrel, mindegy. de ilyen biznisz kapcsolat van szerintem köztük, aztán békén hagyják egymást, csak ez nem tudom meddig fenntartható. Most nyáron nem kap igazolást a Conte, aztán... Hát akkor megy. Ameddig nyernek, fenntartható, hogy elkezdenek kikapni, akkor utána... Ja. Ez igazából a Lukakunak sem jó, mert addig van fixelje, amíg Conténak van csapata, tehát onnantól kezdve... Majd megy utána valahova. Figyelj, a Róma kispadja úgyis felszabadult, lehet menni. Szerintem nem fogadják vissza Lukakut annyira jó szívvel. Hát, de hogyha Conte viszi magával... Hát, felgyújtják az olimpikót. Ezért Conte, ugye ő egyébként dél-olasz, és a Bariba kezdte a pályafutását, edzői pályafutását, és hát ki gondolta volna akkor, hogy egy másodosztályú csapattól ilyen, hát nem mondom azt, hogy nagy tempóba, de azért viszonylag 15 év alatt most már letette a névjegyét bőven az európai futballba, de igen, ez a nemzetközi rész, és hát ugye volt ő az olaszok kapitánya is, és hát azért az is egy olyan olasz válogatott volt, hogy se VB, se EB. Ugye akkor volt ez, mikor Buffon visszavonult a svédek elleni meccsen. Hát igen, nagyon durva, amit leművelt itt a Conte, meg művel folyamatosan. Arról még beszéljünk, hogy 4. lett a Juventus, végül behúzta a 4. helyet. Ők mennek Európába, Atalanta megy Európába, ugye a Napoli meg az Inter, ami a BL-t illeti, a Rómának sikerült az Európa Liga és a Fiorentinának is, vagy a Fiorentina, az már konfetti? Ők már konfetti, igen, igen, konfetti ligás a Fiorentina. Hát és hát akik rosszul jártak, ugye a Lazio meg a Milán. Igen, tehát a Milánnak ugye alapból is volt már esély az utolsó fordulóra kanyarodva, de a Lációnak még lett volna Európára. Aztán kikaptak a Lecce-től, akik így kerülték el a kiesést. Szóval ezt teljes mértékben elrontották, ezt nem is értettem. Csak kedvesek voltak. Ja, nagyon jó fej tőlük. Juventus meg csak behúzta a Venécia ellen, akik már kiestek. A Juventus meg hát 70 akárhányadik percben lőtte a Locatelli a gólt, és akkor azzal meg lett nekik Európa, de majdnem a Róma jutott a BL-be, amit nagyon adtam volna a Ranieri miatt. De azért így is, hogy kihozta ezt az Európa Ligát ebből a szezonból, az így is elképesztő. Bőven több, mint amit elvárt, vagy hát amire gondoltak, mikor oda visszajött. Ott, amikor oda került, akkor azt mondták, top 10 legyen meg. Hát maximálisan eleget tett ennek, mondjuk ezt tényleg kellett azért a Milán haldoklása is, ugye a Bologna is megtört a végére, a Lazio. Mondjuk ugye a Lációnál azért már azok a nagyjátékosok, akik még 2020-ban a bajnoki címért mentek, ugye nem nagyon vannak ott, már kiöregedtek, Immobile is már
kint van Törökországban, úgyhogy még a Komót viszont megemlíteném, aki ugye tavaly jutott fel, és Fabregas vette át a csapatot, és egyébként vannak úgymond nagyobb nevek idézőjelesen, de azért van egy Pepe Reina-juk, ha 42 éves, és akkor is az öltözőben nagyon sokat számít az, hogy ott van egy Dele Allijuk, akinek ugye ez egy újrakezdés így az életét tekintve, és szerintem jó fej a Fabregastól, hogy megpróbál beleépíteni ebbe a csapatba. Van egy Alberto Moreno, aki azért bizonyítottan nem volt túl jó játékos a Liverpoolba, de azért nem egy rossz játékos, és mindenképp, és a Como szép teljesítmény nyújtott, behúzták a 10. helyet. Nem vártuk oda őket szerintem szezon elején, viszont ennek a Komónak van egy nagyon nagy előnye, azok a tavalyi, és nagyon sok játékos, tehát több játékos mondta, hogy azért igazolt oda, mert ott vannak a komói tavak, és ez nagyon szép, meg ugye a Star Warsnak az egyik fő helyszíne, a Naboo, és úgyhogy van egy kis szerencséjük is, de itt szóval fogod zajlani ez az építkezés a Komónál, bár ott azt hiszem valami pénzes csap is kinyírna. Már nagyon gazdag tulajuk van, szóval csak az nyilván pénzügyi fair play-re figyelni kell. Igen. De egyáltalán az a baj, nem tudom, a Fabregas meg tudják-e tartani, mert ő most nagyon, tehát elvileg maradni akar a Fabregas, de én úgy tudom, hogy a Róma is vinné, oda meg azért most... Hát szerintem a Fabregas elvonult a Komói tópartján. Hát biztos, csak szerintem a Róma rámegy. Ajánlatot, akkor én mondjuk nem tudom, hogy mennyivel vonzóbb jelenleg a Róma, mint a Como, meg nyilván vonzóbb, meg jobb csapat a Róma, meg Európában fognak szerepelni, de mi van, ha inkább vár még egy évet és megcéloz egy sokkal nagyobb padot, mint a Róma is, egy igazi élcsapat az Európában, akkor lehet, hogy azt inkább kivárja, hogy El Xabi Alonso-zza egy kicsit, amit ő csinál tavaly. A Róma az még rámehet Thiago Mottára is akár. Nem tudom, hogy befogadja valaki ezek után. De egyébként nem volt már Róma egyszer? Nem, Juventus edző volt. Tényleg ilyen vagyok. A Motta egyébként szerintem nem rossz edző annyira, most ez a Juventusos kaland, ez nagyon-nagyon rosszul sikerül, de hát még fiatal, meg még most kezdte el az edzői pályafutását, tehát azért láttunk már ilyet, lehet, hogy lesz még belőle valaki, nála is várni kell. Fabregas egyik klubkötődéséhez is rátérhetünk, az szerintem szezon legfontosabb meccsére, bár nem tudom, hogy mennyire fontos a Konferencia Liga a Chelsea-nek, így, hogy meg lett nekik a BL. Szerdán rendezik a Konfetti Ligának a döntőjét, ahol a Betis és a Chelsea fog összecsapni. Egyébként szerintem ez egész pikáns mérkőzésnek hangzik így elsőre, tehát a Betis is megy Európába, biztosan Európa Ligás, a Chelsea-nek is megvan a BL hely a bajnokságban, mind a két csapat mind a bajnokságban, mind a Konferencia Ligában azért nagyon jól teljesített. Mondjuk a Betisnek azért voltak botlatozásai, tehát neki nem volt olyan forduló, ahol mind a két meccset meg tudta volna nyerni itt a kieséses szakaszban, illetve ugye egyel többen mentek. Mit várunk a meccstől? Én bevallom őszintén, én Betis győzelemre tippelnék, de majd mondunk a végén egy tippet is. Hát nekem igazából Konfetti Liga, szóval pont ennyi a véleményem róla. Legyen egy jobb meccs, mint az Európa Liga döntő, és én azzal már boldog vagyok, hogyha az Anthony gólörömét láthatjuk. Igen. Szerintem biztos, hogy jobb lesz olyan szempontból, hogy itt jobb a pont, hogy már bejutottak Európába, felszabadultabbak, lehetnek, nem erre tették fel a szezonjukat, hogy megnyerjék a Konferencia Ligát, úgyhogy nem tudom, szerintem... Örömfoci. Az olyasmi. Igen. Itt nem lesz az, mint az Európa Ligában, hogy rugunk egy gólt, ezt beállunk védekezni, mert ez az egy esélyünk van. Valószínűleg szerintem a Betis komolyabban fogja venni, mint a Chelsea, de van egy olyan érzésem, hogy ezt a Chelsea lehozza így keretből. Hát amúgy ugye a Chelsea-nek a konfetti kerete az sok helyen változott a bajnoksághoz képest, mármint hogy azok ugyanazok nem a játékosok. Nem ugyanaz a keret? Nem. A Palmer sincs bent. Hát benne vannak a keretben, csak hogy nem játszanak. Tehát, hogy mert az, bocsánat, túl alattam van Cole Palmernek, aki semmit nem nyert életében, de azért túl alattam jó, van hát neki. 20 évesen még hát, hova nyerjen? Hát azért 20 évesen pont, hogy játszania kéne ilyen meccseken is, mert ki vagy te, hogy ne játsz ilyen meccseken. Szerintem a döntőben fog játszani. De ez nem az ő döntése volt.
hogy nincs benne a szerintem az ő döntése is. Liga keretben, hanem azért, mert 50-es kerete van a Chelsea-nek. De amúgy szerintem egyébként hosszú távon a Chelsea csinálta jól. Mert megnézhetjük, hogy hány csapatnak vannak most sérülés problémái, ugye nálatok is ott a Bayernnél is van bőven baj. De azért nem olyan az most te hogyan pótolná bármelyik Chelsea-s kölcsönben lévő 50 millió játékos az Anthony Davis-t, másik sport, bocsánat, Alphonso Davis-t. Hogy érted, most van 50 emberük, de abból konkrétan a fele soha életében nem játszana egy top csapatban igazából, a Chelsea nem igazolta volna le és adta kölcsön. Azért nem feltétlen, mert van egy Nkunkujuk is, az sem Nkunku, rossz, csak nagyon sérülékeny. Lipcse játékos volt, szóval most így oda megy Németországból leigazolnak valakit, úgyis szar lesz, főleg a Lipcséből, mint a Timo Werner. Az a szomorú, aki valahogy megint nyert egy nemzetközi kupát. Bár nem volt, a döntőben nem volt keretben. Nem, hát ilyen tipikus, benne voltam a csapatban, GG. A Wernernek van szerintem egy ilyen jó átka egyébként, idézőjelesen átok, hogy általában ő azért, neki van egy kupája per szezon. Egyébként én meg visszakanyarodva... Most több kupája van, mint belődzít szerint. Igen. Valószínűleg. Egyébként én még gyors vissza akartam kanyarodni. A Unitednak egyébként most sok év után ez az első, hogy nem nyert semmilyen kupát. Ja, mert semmilyen konfetti liga... Mert eddig minden évben legalább letudtak vagy egy FA kupát, vagy egy liga kupát, vagy valamit összeszedtek, összekapartak, hát most ez semmi. Tehát most ez tényleg nulla kupás. De térjünk vissza a témánkhoz. Spanyol, ugye hatodik, a Spanyolországban hatodik lett a Betis. A Chelsea ugye negyedik. A Betis útja az rázós volt, mint azt már mondtam. A Genttel kezdték. Ugye a playoff előtt nekik még volt egy meccsük, ahol a második meccsen ki is kaptak, de ott az már sokat nem számított. A Guimarães ellen, ez a portugál Guimarães, nem a brazil. Első meccsen döntetlent játszottak, majd egy sima 4-0 volt. A Jagellónia családból maradt fenn ez a csapat, vagy mi? Ezt így ejtik. Nem tudom, hogy érték, Jagellón, nem tudom. Ott második meccsen döntetleneztek, az elsőt nyerték, a Fiorentina ellen második meccsen szintén döntetlent játszottak, még a Chelsea igazából csak a Legia Warsaw ellen kapott ki, ellenük is csak a második meccsen, amikor már minden mindegy volt. Amit mondtál, hogy én is érzem azt, hogy a Chelsea talán keretből meg tudja oldani, de én szurkolok a Betisnek, és tippet kérnék tőletek, hogy mit tippelünk a végére. Tippel G, én majd elvieskedem a végét kicsit. Nem, legyen Betis 2-1, Antony hosszabbítás 115. perc. Igen, hosszabbításos? Anthony Mester 3-as. 3-0. Ez kb. Olyan merész tipp volt, mint az én NBA-mben a 4-0. Az a baj, hogy közel van, vagy közel volt. Igen. Hát szerintem is Betis, de szerintem sok gólos meccs lesz, abban reménykedem. 3-2. És a végén még szeretnénk egy picit, hogy az átigazolásokon filozofálni, illetve ugye vannak hivatalosak is. Megnézzük a Liverpool keretét, történnek a változások. Egy játékos egyelőre, aki fixen érkezett. Frimpong, hivatalos. Kerkez 95%, hogy a Liverpoolhoz csatlakozik, illetve most ugye a Wirtz neve erült fel nagyon a napokban. Az is már 99% igazából. Az a kérdésem, hogy Wirtzet hova, meg minek? Tehát, hogy ez a Szoboszlai kárára megy talán. A Liverpoolban, ahol játszana hát a Wirtz igazából. Szerintem lehet a Liverpool felfogta, hogy nem lesz még egy ilyen szerencsés szezonjuk, hogy mindenki egész évben egészséges marad kis túlzással. Aztán azért kell a mélység, már megint hát ez luxus. Hát luxus, de most már a nagy csapatok ezt megengedik maguknak, nem csak a Liverpool, hanem tényleg több csapatnál egyszerűen akkor egy poszton van két világsztár, aztán hát majd igen, de ebből lehetnek, vagy hát ugye Bayern Gunnév, FC Hollywood, amit nem értek, hogy más a Reálba, hogy nincsen ebből balhé, hogy nem játszik ez, és az játszik folyamatosan a Bayern, meg mindig balhé van belőle, hogyha valaki nem játsz. Ott van Don Carlo, most már nincs, de ott volt, meg Perez oda csapott. Don Carlo, ez meg így zsebre lökött kézzel. Megvonja a szemöldökét, és mindenki kussolt. Meg tudod, azért a Real Madrid az egy komoly nagy csapatnak számít, tehát hogy azért ott rend van, meg fegyelem. Hát, ott rend és fegyelem. Igazából rá kell nézni a Bayernnek a vezetőségére, és rájössz, mert ott van állandóan káosz, és ez kihat az öltözőre is. Igen, hát azért a Bayernnél
Ugye az Oliver Kahn is mekkora balhét csinált ott még pár éve. Salihamidzic, meg a, hogy hívták a... Itt a Kahn meg a Salihamidzic volt együtt, akik irányították, de hát most az így alakult. Az a baj, hogy a Hones nem bírja lerakni a gyeplőt igazából, és hiába visszavonultam már 5 éve, de amúgy mindent ő irányít a háttérbe, így mozgatja a dolgokat. Bayernnél igazából mostanában nyilván azon kívül, hogy jó, erős csapatról beszélünk, de azért nagy mázdia van, hogy haldokolnak a német csapatok sorra most már évek óta. Hát de az nem a mi hibánk, hogy hát nem. Szóval Wirtz, nem tudom, hogy valószínű Szoboszlai fog így háttérbe szorulni picit. Azt az egója nem fogja elbírni szerintem. Vagy lehet tudnak valamit, hogy Szoba menni akar, mert tényleg azt is hallottam. Hát vagy azt rebesgette, hogy minden álma, Liverpool, Steven Gerrard, bla bla bla. Lehet, hogy meg lesz oldva, mert most Szoboszlai azért bebizonyította, hogy védőmunkája is sokszor elképesztő tud lenni, és hogyha még ott van egy középpályás, akkor lehet, hogy ketten is el tudnak játszani. Úgyhogy... De akkor a McAllister meg a Gravenberg nem játszik igazából semmit. Akkor meg azért az meg nagy luxus, hogyha mondjuk a McAllistert hagyja be a kezdőbe, 3 darab támadó középpályásod van a középpályán, aki jó, a Szoboszlai tud védekezni, meg a McAllisterről is kiderült, hogy tud, de gyakorlatilag ez 3 támadó középpályás, akárhogy nézzük. Tehát, hogy ott akkor ez vagy a Szoboszlai, vagy szerintem a McAllisternek nem fog jól jönni, aztán lehet, hogy valamit tud a Slot már Akkor csak a Liverpoolnál Slot megoldja ezeket a rotációs kérdéseket, úgyhogy szerintem nem lesz gáz. Hát meg a Gravenberg azért sérülékenynek számít viszonylag. Szoboszlai lesz a kezdőcsatár. Ja. Úgyis jobb minden Nunez valószínűleg. Szerintem nem bárki jobb. Ezen kívül edzőkeringő is zajlik. Xabi Alonso Real Madrid, Ten Hag Leverkusen, kap maga alá egy olyan Leverkusent, amit a Unitednál is csináltak, hogy konkrétan az már le lesz rabolva, vagy hát már most elkezdődött. Jó, hát de most ha úgy veszük, pénzt legalább kapnak mindenkiért, szóval lesz miből a saját játékosait megvenni. Persze, már láttam olyan mémet, hogy Ten Hag a Wirtzből kapott 150 milliót, mindent az Antonira fog költeni. Figyeld meg, hogy szerintem a Leverkusenben rövid időn belül meg fog jelenni a Van de Beek. Amúgy a Van de Beeket csipem, én is. Meg fog jelenni a Mazraoui, ha már... Memphis Depay. Igen, egy Memphis Depay-jal fog még dolgozni, meg ha az Antony úgy se kell a Unitednak, akkor elviszi magával az Antonyt, talán még a védelemből kiveszi a Lisandrót az Unitedból, és megint megépíti az Ajaxot, negyedjére is megpróbálja. Köszönjük szépen, hogy ma is itt voltatok velünk, holnap érkezik Forma 1 is, hallgassátok meg azt is, nézzétek meg az előző adásainkat is, mi mára kijelentkezünk, sziasztok! Hello!